Don Quixote. Don Quixote. Onkyo A922, aki ismeri, annak nem kell bemutatnom, ez egy stereo mini hifi, 150 wattos teljesítménnyel. Azzal a hibával került hozzám, hogy zenehallgatás közben fogja magát és megszűnik a hang, de maga az erősítő nem kapcsol ki. Minden videómat úgy kezdem, hogy szétszedés, felgyorsítva, de nincs az az Isten, hogy ezt még egyszer szétszedjem. Szóval ilyen szétszedett állapotban megmutatom a belsejét. Ahogy látható, nincsenek rajta égésnyomok, se semmiféle mechanikai sérülés. Ami miatt a kimenet le tud kapcsolni, az ez a 2 darab relé, amit úgy hívnak, hogy koppanásgátló. Ez minden valamire való erősítőben van, hogy akkor, amikor bekapcsolod magát az erősítőt, akkor a bekapcsolási tranziensek ne lőjék el magát a hangszórót, ezért késleltetve kapcsolja rá magát a jelet a hangszórókra. És ezek a relék miatt szűnhet meg maga a kimeneti jel, és ami ezt a 2 relét vezérli, az vagy egy nullpontérzékelő, hogy az erősítőnek megfelelően van-e beállítva a nullpontja. A kimenetén pár millivolt eltéréssel, de közel nulla értéket kell, hogy visszamérjen, vagy a másik, ami még szokott benne lenni, az egy időkapcsolás, ami azt csinálja, hogy ha nem érkezik bemeneti jel, tehát nem kapcsolunk rá zenét, akkor fogja és kikapcsolja magát az erősítőt, mármint hogy standby üzemmódba rakja az erősítőt. Na hát ebben nem ilyen van, ez csak is nullpont figyeléssel van vezérelve. Szóval első gondolat az volt, hogy valami miatt a végerősítők, tehát a végtranzisztorok fogják magukat és elmásznak a beállított értékről. Ezt csinálhatja egy másik tranzisztor, ami meghajtja magát a végerősítőt, vagy csinálhatja ellenállás, esetleg kondenzátor miatt még gerjedni is tud. A gerjedés is okozhat ilyen problémát, viszont ez egy különleges eset, mert nagyjából tényleg egy ilyen 2-3 percig működik, utána fogja magát és kikapcsol. Aztán megint gondol egyet és visszakapcsol valamikor. Így az első mérésem ezzel kapcsolatban a végtranzisztoroknak a közös lába, tehát a 2 emitterre mérek rá. És ezután a mérés után gondoltam bele, hogy a tranzisztoroknak van egy úgynevezett szaturációs árama, ami azt jelenti, hogy zárt állapotban hány milliamper vagy hány mikroamper, tehát hogy mekkora áram tud átfolyni magán a tranzisztoron zárt állapotba. Már csak azt kellett kideríteni, hogy hol lehet ez a szaturációs áram, ami okozhatja ezt a kilengést a végtranzisztoroknál. Szóval jöhetett a tényleges hibakeresés. Ebben volt ismét segítségemre a szervizmanuál, amiben van egy blokkdiagram, ami leírja magának a jelnek az útját, hogy hogyan ér el egészen a bemenettől a hangszóróig. Ugye azzal kezdünk, hogy van maga a bemeneti csatlakozó, ahova be tudjuk dugni az RCA-kat. Utána van egy bemenetválasztó IC-nk, amivel ugye digitálisan ki tudjuk választani, hogy melyik bemenetet szeretnénk hallgatni. Innen a jel tovább megy egy tone controlba, ami maga a hangszint szabályzó, és ezek az egész cucc után van egy olyan kapcsoló, amivel azt lehet kiválasztani, hogy a hangszint szabályzott hang menjen rá az erősítőre, vagy direktbe a bemenetről menjen a végerősítőhöz a jel, mindenféle előerősítés nélkül. És ez a kapcsoló után van egy Master Volume nevű potméter, ami konkrétan maga a hangerő szabályzó potmétere, ez van középen ezen az erősítőn, és a Master Volume után van maga a végerősítő. Ezt az egészet a bemenettől én végigmértem, én a CD bemenetét használtam, kiválasztottam ugye a CD bemenetet, idáig meg is jött a jel magához, ehhez a kapcsolóhoz, ahol ki lehetett azt választani, hogy a hangszint szabályzott vagy a direkt jel menjen rá. Itt kiválasztottam a direkt jelet, mert a hangszint szabályzóból semmiféle jel nem jött le, ez is egy problémát vet fel. Valószínűleg úgy volt használva és túl lett hajtva az erősítő, de a direkt jel eljut egészen a hangerő szabályzóig. Szóval ilyenkor megyek tovább, hogy a kapcsolási rajz az hogyan is néz ki benne. Hát ez a tökéletes homály, ez maga a kapcsolási rajz, de ebből is lehet dolgozni nagyjából. Hát 200%-os nagyításba, meg hogyha közelebb teszem a kamerát, akkor jobban látszik, hogy itt van maga a bemenet, ez rámegy a bemenetválasztó IC-re, és annak a kimenetét végigkövetve, az valahol itt megy el, rámegy erre a kapcsolóra, ami pedig átkapcsolja erre a kábel szetre, és látszik, hogy ez itt maga a hangszint szabályzó, van benne 3 darab potméter, a basszus, a közép és a magas hangokért felelős, és ennek a kimenete megy vissza ide egy másik kábelezésre, ami meg is van nevezve, hogy melyik panelra megy át, és valószínű ez megy az erősítőhöz, ami pedig itt is van, innen jön be a jelünk, ez az egyik oldalnak az erősítője, ez pedig a másik oldalnak az erősítője,
Mivel mind a két erősítő teljesen ugyanaz, ezért elég csak az egyiket végignézni, hogy valójában hogyan is működik. Egy sima AB osztályú erősítőről van szó. Itt vannak a végtranzisztorok, a meghajtó tranzisztorok, pár darab beállító tranzisztor, és van a legelején egy differenciál erősítő, ami magát az egész előerősítést végzi, és ennek az egyik pontján mértem meg, hogy innentől kezd el rosszalkodni úgymond az erősítőnek a vége. Szóval, hogyha kiveszem a differenciál erősítőt az elejéről, akkor a két végtranzisztornak ki kell mennie telítésbe, ugye mert nincsen visszacsatolás, akkor ezt a differenciál erősítőt kell cserélni, hogyha viszont így is megmarad ez a random hülyeség, ami rajta van, akkor viszont a végtranzisztoroknál van ez a szaturációs áram, amit a legelején mondtam. Amit eddig elmutogattam, ahol van a hangszintszabályzó is, az egy külön kártyán van, meg maga a kapcsoló is, meg a hangerőszabályzó is egy külön kártyán van, és ez a differenciál erősítő, ez ezen a fő panelen van rajta. Méghozzá erről az alkatrészről van szó, ez egy 5 lábú IC, ebbe egybe van építve 2 darab tranzisztor, aminek úgy van a lábkiosztása balról jobbra, hogy bázis kollektor közös emitter, még egy kollektor, még egy bázis, és nekem a 2 bázison kell mérnem magát a feszültségeket, hogy mi jelenik meg. Szóval fogom magam, és az oszcilloszkópot az egyik bázisra rá teszem, a földelés az pedig itt van. Ezek után pedig nézem az oszcilloszkópnak a jelét, miközben bekapcsolom magát az erősítőt. Ezt otthon ne nagyon végezzétek el, mert eléggé balesetveszélyes tud lenni, mert itt például 220 van. Most be van kapcsolva maga az erősítő. Láthatjuk, hogy nagyon nem változik semmit az egyiknek a bázisa, és látható, hogy azon az oldalon, amelyiken ez az össze-vissza jel van, és hallható is, hogy kattog maga a kimeneti relé, itt van már -232 millivolton van az egyik bázisa, és valamiért ez lent is marad, ezen a -232-n, de rámérek a másik oldalnak a bázisára, ami itt van. Ez is látszik, hogy -232-n van. A visszacsatolása, tehát a másik bázis pedig -136 millivolton van, de ez is föl fog menni 230-ra, igen. Amíg a másik, a rossz oldalnál megmérem a visszacsatoló részét. Keresek egy másik földpontot, mert ez nagyon nem jó. Látszik, hogy -216 volton van maga a bázis része. Ez azt jelenti, hogy a kimeneti, tehát a végtranzisztoroknál a kimeneti feszültség a legminuszabbba kell, hogy legyen. Ami így is van, most az oszcilloszkópnak a fején átváltottam egy 10-szeres szorzóra, szóval ez jelenleg -5,6 volton kell lennie. És ha megvizsgálom a differenciál erősítőnek az emitter ágát, az emitter ágán is látszik, hogy van rajta valamilyen zavarjel, aminek nem kéne ott lennie. Ez már utalhat arra, hogy ebbe van a hiba. Viszont, hogyha megmérem a 2 kollektort, az egyik kollektor az +40 volton van, és a másik kollektora is +40 volton van. Ezután tovább megyek, és a meghajtó tranzisztorokra nézek rá, ami konkrétan ez a 2 tranzisztor, ő és ő. Erre a mérésre azért van szükség, mert hogyha itt is megjelenik ez a random jel, akkor az azt jelenti, hogy ezt nem a végtranzisztornak a szaturációja okozza, hanem már maga ez a differenciál erősítő okozza ezt a random jelváltozást. És amit látható, már magán a meghajtó tranzisztoron is megvan ez a random jel, tehát biztos, hogy nem a kimeneti tranzisztor csinálja ezt az egész hülyeséget, hanem maga ez a differenciál erősítő, ami benne van. Ami végzi ugye a visszacsatolást és magának a hangnak a jel erősítését is a visszacsatoláshoz képest. Szóval nézzük meg, hogyha kiszedem azt a differenciál erősítőt, akkor kell ugye kiakadnia valamelyik irányba a végerősítőnek. Ezt kiszedem, rámérek újra, és hogyha megszűnik ez a zavarjel, és ha tényleg kiakad az egyik irányba, akkor ezt a differenciál erősítőt kell benne cserélni. Így ki is forrasztottam, ő volt benne, egy 2SC2259. Most, hogy visszaforgattam, most ismételten bedugom és be fogom kapcsolni. Kimeneti relé is rákapcsolt. Szóval nekem ez a láb kell, és hogyha megnézem, itt nem jelenik meg semmiféle feszültség, úgy, ahogy a bázison sem, és a másiknak a bázisán és emitterén sem, akkor még félre is mondtam, mert akkor nem kiakad az egyik oldalra, hanem kinullázódik maga a cucc,
hogyha viszont rámérek a tápokra, ami ugye a kollektor lábán van, ez itt jelenleg, most egy 10-szeres szorzóval van maga az oszilloszkópnak a feje beállítva, szóval ami itt van 4 volt, az valójában 40 volt. Tehát az egyik tranzisztornak a kollektorán mínusz 40 volt van, a másiknak a kollektorán pedig plusz 44 vagy 42 volt van, a bázisukon pedig 0, és mivel a bázison is 0 van, ezért az emitter ágakba is nullának kell lennie, szóval tényleg félremondtam. Hát ez amúgy érthető is, mert hát nincsen jel, nincsen visszacsatolás se, szóval csak a nulla értéket tudja megkapni. Viszont eltűnt ez a sztochasztikus vagy véletlenszerű jel, tehát mindenképpen ezt kell nekem cserélni, hogy jó legyen az erősítő. Ezt most ki is fogom cserélni, és meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Így, hogy megtörtént a csere, vissza is rakom, és vissza is forgatom, és rámérek újra. Most újra bedugtam, és most be fogom kapcsolni. És hallani is lehetett egy kattanást, ez maga a kimeneti relé, szóval valószínűleg még mindig 0 ponton van az erősítő, de mindjárt meg is mérem, hogy tényleg 0 ponton van-e. Rámérek ismét az emitterre, és ahogy látszik, meg is szűnt ez a random jel. Ugye a végtranzisztoroknak az előfeszítése az 0,64 volton van. Mindjárt oda rá is zoomolok. Itt látható, hogy 0,64, tehát 640 millivolton van maga a tranzisztoroknak az előfeszítése, ez pedig a másik tranzisztor. Itt is látszik, hogy mínusz 480 millivolton van maga a tranzisztornak az előfeszítése stabilan, és a kimeneten egyáltalán nincsen semmiféle mozgás, az egy totális egyenes. Tehát valóban ez a differenciál erősítő volt a problémája ennek. Viszont most össze fogom rakni, és megnézzük, hogy ténylegesen hogy szól maga ez a cucc, hogyha direktbe a bemenetről konkrétan az erősítő részére van csatlakoztatva, és megnézzük azt is, hogy a hangszint szabályzón keresztül, hogyha megy a jel, akkor milyen hangja van magának az erősítőnek. Na és ezért mondtam a videó elején, hogy nem fogom még egyszer szétszedni. Mivel csak az alaplapot fogja, 6 darab csavar. És az is a legeldugottabb helyeken, tehát konkrétan ez a panel alatt van egy csavar, és konkrétan itt bent is van az összes panel alatt egy darab csavar, ami fogja az alaplapot. Most, hogy így a hátulja rajta van, így lényegében az egész már egybe tekinthető, viszont ezeket a paneleket még vissza kell tenni. Ahhoz visszaveszem az elejét, középső panel. Eszméletlen koncentrációt igényel, és így újra egybe van. Most ismételten bedugom, automatikusan be is van kapcsolva, standby üzemmódban maradt. Rárakok ebbe az esetben most egy mély nyomót a rossz csatornára, ami jelen pillanatban azt hiszem, hogy a baloldali csatorna. A bemenetnél ki van választva, vagyis nincsen kiválasztva, most választom ki. Hát, igen, ennek muszáj ennyire passzántosan lennie, különben nem működik a bemenetválasztó. Így kiválasztom a CD-t. Most ez a kapcsoló, ez direktbe a bemeneti hangot adja vissza, és így szól is a hülye zenébe. Elég erőteljesen, és ez a rossz oldal, mármint a volt rossz oldal, most már jó, viszont kicsit visszapalkítom. Ezt a kapcsolót most jelenleg a Direct Source-on van, és ezt elfordítom egyel balra, ami a hangszint szabályzónak a hangja, hát az ilyen. Nem túl jó, viszont hogyha adok rá egy kis hangot, akkor néha megszólal, és néha így beledübben magába, vagy beledobban magába a zenébe. Ez viszont annak a jele, hogy visszatérek a kapcsolási rajzhoz, ez maga a két oldalnak a hangszínszabályzó kapcsolása. Látszik, hogy van benne 3 darab műveleti erősítő, és hogyha ilyet produkál valami, hogy egy bizonyos
hangerő fölött, tehát egy bizonyos feszültségszint fölött normálisan működik, viszont alatta meg nem hajlandó, nem passzív elem ment tönkre benne, hanem maga a műveleti erősítő. Azt viszont nem nagyon lehet megtudni, hogy konkrétan melyik műveleti erősítő, és ebből van benne 3, szóval mind a 3-at ki fogom cserélni, az a biztos, és megnézzük, hogy utána milyen hangja van. Azok a műveleti erősítők ezen a panelon vannak rajta, ami magát a hangszínt szabályozza. Ez a 3 darab fekete kockáról van szó, most ezeket fogom lecserélni. Konkrét típus száma az az NJM 4580, amit most teljesen zsírúj csomagolásból veszek ki, és cserélem is ki. Először is megnézem, hogy minden egyes jelölés az egyes láb fele mutat, viszont az egyes láb az konkrétan ki van hagyva a nyákon. Szóval megjegyzem, hogy ezt így kell majd visszaforrasztani. Először is mindent folyasztószerrel bekenek, hogy egyszerűbb legyen a dolgom. Így most, hogy ezzel meg vagyok, egy picit megmozgatva, elvileg el is fogja engedni maga a forrasztás, és ki tudom majd húzni. Ezek itt a régiek, ezek pedig az újak. Mehet is vissza a helyére. Ugye a jel az egyes láb fele mutat, viszont az egyes ki van hagyva. Tehát ez így van, ez így van, ez pedig így van. Ezt még nem fordítom fejjel lefele, mert ugye kiesne maga az alkatrész belőle. Ezért az egyik lábat, azt odaforrasztom csak így érintőre, hogy valami megfogja. Na, az ki is esett. Ilyen is előfordul sokszor. Teljesen mindegy, hogy ilyenkor melyik lábat forrasztom meg. Az a lényeg, hogy megfogja. Be tudom pozícionálni magát az alkatrészt, hogy szépen egyenesen álljon, mármint hogy függőlegesen, és ne legyen eldőlve se, és ne nézzen ki hülyén. Tehát így, és a maradék lábakat simán csak beforrasztom. Így, ahogy látszik, tökéletes forrasztások, szóval vissza is rakom a panelt a helyére. Most, hogy így minden a helyére került, hallgassuk meg még egyszer, hogy hangszínszabályzón keresztül milyen hangja van. Még ide a hangszínszabályzóhoz visszatérve, ezt nem csak az aktív elemek okozhatják, ezt félre mondtam. Ilyet például tud okozni egy kondenzátor is, hogyha nem megfelelő az értéke, vagy esetleg egy kontakthiba, ami vagy a kapcsolónál lehet, vagy valahol a kábelezésbe. Vagy esetleg még a potméternek a kontakthibája is okozhat ilyet. Tehát akkor hallgassuk meg. Ez most a direkt hangja. Átkapcsolom overtone-ra, már is szól. Tegyünk rá egy kis plusz basszust. Mondjuk ez fülhallgatón keresztül jönne vissza valószínűleg. Viszont nagyon szépen adja a basszust is. Középhangok. Az is, magas hangok. Mondjuk egy mély nyomón elég nehéz magas hangot elérni. De most le van véve az összes mély és közép róla. És ahogy hallani, tényleg le is veszi. És ahogy visszaadom, már jön is vissza a szép hangzás. Hangerő működik. Bemenetválasztó. Szépen látszik, hogy megy arrébb a LED. Nagyon jó. Akkor rakom is össze. Ezek után kap még egy kisebb tisztítást. Még mehetnek vissza a fonóba ezek a vakdugók. Ezek azért szükségesek, mert a környezeti zajt is fel akarja erősíteni a fonóbemenet, mert az nagyon érzékeny bemenet, ezért kell bele, hát nem kell, de azért jó, hogyha van
egy vakdugó, így nem megy fölöslegesen maga az erősítő, és nem erősítget fölöslegesen. És most, hogy ilyen szépen szól, kell egy elmaradhatatlan örömtánc. Ha érdekelnek az ehhez hasonló tartalmak, mindenképpen kövess be, és a leírásban megtalálod az elérhetőségemet, hogyha neked is lenne valami, amit javítani kell.